Yo. Ja. Privát fiókon. Jó. Hol jó. Nem tudom, mit kéne belemondani a mic-ba, de az állad a cétke, nem máma bátya. Nem tudom, miért jó bifelni a másikat, nem tudom, miért jó bifelni a másikat. Nem tudom, hogy miért teszed ezt velem. Éppen kidolgozom, aki baszott belem, de mindent megteszek azért, hogy egyszer fent legyek, mert voltam lent, és többet nem megyek. Nem megyek le a kibaszott porba, ha valami nem tetszik. Pont újra, ami a szádon kijön egyszer. Nem kell pofázod, mert a véredben csak egyszer. Vegyszer van a véredben, mert ezt a dolgodat. Mert azt csinálod, akkor mindenki baszogat. Tök mindegy, hogy mit csinálsz, vékony vagy dagadt. Az asszokok gecik, úgyis beszólnak nagy falat. Nagy falat nekik, hogy normálisak legyenek. Vagy a boltban legalább saját pénzen vegyenek valamit, nem az apu pénzén. Éjesztesed néked, kényszerből annyit mondok nektek, hogy ferebek vagytok, és többet nem terelgetek ki, mert faszok vagytok. Nem mondok és nem bízok rátok már semmit, mert nem vagytok a szemembe csak senki. A kurva életben most mit tegyek? Legbelül azt érzem, hogy szenvedek, de nem tudok mit tenni, csak tovább menni. És lehet, ha megállok, azt fogok egyet tenni. Kéne egy bogyó, vagy kéne egy csík, kéne egy füvet cigi, csak felrepít. Csak elfekszek az ágyon, és azt várom, hogy a galamb beleszálljon a számba. Mártól tudod, hogy azt akarom, hogy megkapom a pénzt. Csak tök mindent, mert van a zsebemben, vagy 10 g héz. De nem tudom, hogy kell-e, de nem adok el belőle, mert a Zsolti magad előtt lelőtte azt az embert, akit igazán kedvelt. Edd, szívd a vadkendert, mert attól is beállsz, mert nem baj, ha oregano. Nem baj, ha oregano, mert nem baj, ha oregano. A kurva anyádat megnézem egy lapáttal, az édes apád. Megnéztem